Na, sziasztok! Ma kaptam meg a Dedra csomagomat, és mutatnám, hogy mi van benne. Először is ezt a balzsamot mutatnám be. Egy kicsit meglepődtem rajta, mert nem ezt a kiszerelést vártam. Ez, mindjárt mondom, hát ha látnám, igen, 120 ml-es. A régi csomagolásról ugyanaz, végül is a minősége ugyanaz, csak én régebben ilyen kiszerelésbe kaptam, igaz, hogy nagyobb kiszerelés, de ugyanaz a termék, csak kisebb kiszerelésben. Na, ez egy kicsikét, mert régebben itt van 200 millis, és mostan összement a csomagolása, nem 200 millis, hanem, hogy is nézzük, hát 120 millis. Tehát a balzsam ugyanaz, a termék ugyanaz, a minőség ugyanaz, az ára nem ugyanaz, hanem olcsóbb, csak hát ugye olcsóbb is lett, kisebb is lett a csomagja. Na hát ezen egy kicsit meglepődtem, de hát jó van, ez van. A másik a kedvenc öblítőm. Na, ez nekem nagyon tetszik, ez az öblítő. Nekem nagyon jó az illata, hát ennyit többet nem is mondanék róla. Hát kaptam egy ilyen illatosított gyertyát, nem tudom miért küldték, mert ezt nem kértem, nyilván meg ajándék, vagy nem is tudom miért küldték, na itt van ez. A parfüm. Na, ilyen a parfüm, ilyen üvegbe adták, nem tudom, majd kipróbálom, hogy milyen az illata. Az üvege ilyen, és ilyen dobozba adták. Tehát ilyen dobozba adták a parfümöt. Tessék, itt van. Na, meg a katalógus. Mindjárt mutatom. Tessék, itt a katalógus. Itt az egyik, meg a másik. Tessék. Itt van. Na, ennyit mondom ezen a balzsamon, én mutatom még. Egy kicsit meglepődtem, hogy összement a mennyisége, de a lényeg az, hogy igaz, hogy kevesebb súlyú, kevesebb is az ára, de a minősége meg a többi ugyanaz. Na, köszönöm, hogy megnéztétek a videót, szép napot mindenkinek, sziasztok, vigyázzatok magatokra és másokra is.